nagyszabású előadással és bállal ünnepelte fennállásának 10 éves évfordulóját a Furmicska Néptánc Egyesület. Egy egyszerű néptánc csoportként kezdték, akiket a tánc szeretete fogott össze. Mára a taglétszámunk megtriplázódott, csoportjainak a száma az ötszörösére nőtt, és 12 saját rendezvényük van évente. A helyi tót hagyományokat nem csak ápolják, hanem kutatják is. Hatalmas népviselet, fotódal és énekgyűjteményük van. Az ünnepköröket és régi népszokásokat táncos koreográfiákban elevenítik fel és mutatják be. Furmicska nem csak egy egyszerű néptánc egyesület, hiszen ez nem egy néptánccsoport, hanem ez egy életforma. Az a feladatunk, hogy generációkat összekovácsoljunk, összekössük időst és fiatalt, tanuljunk egymástól. 10 évvel ezelőtt, amikor elkezdtük mi ezt a hagyományt őrizni, igazán nem is ezt a hagyományt kezdtük el. Mi akkor felismertük azt, hogy Csömörön borzasztó nagy hiány, az a csömöri népviselet gondozása, a csömöri énekek, szokások összegyűjtése, és a 10 év alatt szinte nincs olyan csömöri viselet, ünnepi viselet, vagy bármilyen viselet, amit ne gyűjtöttünk volna fel. És nem egy-egy darabot gyűjtünk fel, ahogy máshol ezt csinálják és elhelyezik a múzeumban, hanem mi minden egyes viseletből teljes csoportra való mennyiséget gyűjtöttünk fel, és viseljük. Amire a legbüszkébb vagyok, az, hogy tőlünk a gyerekek nem pártolnak el, nem szállnak ki a táncsoportból. A legbüszkébb arra vagyok, hogy felnőnek közénk és köztünk vannak. Családokat vontunk be, tehát a teljes családok kapcsolódtak be a munkánkba. Nagy sikerrel szerepelünk, akár szlovák, akár magyar minősítőnkön is. A 10 év alatt egyetlen egy ezüst minősítésünk van, és megszámlálhatatlan sok arany és aranypálya minősítésünk. A Furmicska Néptánc Egyesület 2014-ben a csömöri szlovák nemzetiségi hagyományőrzés területén a településen élő felnőttek, fiatalok és gyerekek körében végzett kiemelkedő és színvonalas munkájáért, közösségépítő szerepéért, Csömör községért emlékérmet kapott. 2016-ban pedig Csömör kincse díjjal ismerték el egyik tót hagyományőrző rendezvényüket.